Házasságért örökség. Magyar hangok. Bogdányi Titanilla, Szatori Dávid, Bándor Éva, Harcsik Róbert, Péter Rihárd, Kocsis Marian, Rosta Sándor, Timko Eszter, Rába Roland, Solecki Janka, Pánics Lilla, Lamboni Anna, Sesták Szabolcs, Kokas Piroska, Gubányi György, Orosz Anna, Vak Julianna, Koncki Anikó, Pap Katalin, és Zsurs Katalin. Mi újság, anya? Semmi jó, drágaságom. Komolyan, micsoda szégyen. Mi történt? Lale terhes! Tessék? Lale terhes! Majd még később felhívlak. Gyere haza! Gyere haza, amint tudsz! Rendben, anya, rendben, megyek azonnal, vagyis megyünk együtt. Mi történt, anya? Kicsikém, most szépen elmegyünk a nagyihoz, rendben, de még előbb felhívjuk apát, jó? Rendben, anya. Nem veszi fel. Ki van kapcsolva? Biztos a kávéházban van. Menjünk el oda. Rendben, anya. Gyerünk, kicsim, indulás. Aydin testvér, hol van Kurtulus? Nincs itt. Úgy 2 órája elment. Rendben, nagyon köszönöm. A. A kávéházban van. B. Otthon van. C. A temetőben. Már csak egy opció maradt, éppen dolgozik. De anya, apának nincs is munkája. Ez nem olyan munka, kicsikém. Jaj. Mi van, ha Bedihán nővérnek igaza van? Ha? Ha igen, akkor garantálom, hogy neked annyi Kurtulus. Menjünk. Jó napot, hölgyem. Majd meglátjuk, hogy jó lesz-e. Na, gyere. Várj meg itt, kicsim. Megyek, megkeresem apádat, és aztán visszajövök, rendben? Igen, anya. Esküszöm neked, ez a legcsodásabb dolog, amit hallottam. Megöllek, Kurtulus, ezért véged van. Ezek a csókolni való ajkak. Igen. A feleségem! Úristen! A felesége? Egy nagyon fontos megbeszélni valóm van Zerin asszonnyal, nem igaz, Zerin asszony? Igen, így van. Nagyon fontos dolgokat kell megbeszélni. Persze. Igen, mi itt ilyen fontos dolgokról beszélünk, ő meg hirtelen berobban és félreérti. Ne szaladj el! De hisz fejbeverted őt, asszony! Nézd rám! Gyantázásra jöttél, ha? Drágám, tudod, hogy rengeteg benőtt szőrszálam van, és pont ezért is jöttem el ide, hogy Zerin asszony hiszedje nekem, tudod, hogy mégiscsak ő szakember, hova máshova mennék. Amikor pedig bejöttél, éppen a munkáját végezted, te pedig félreértetted. Ez tényleg csak egy félreértés volt. Bajuszom! Kész is van. De hát az egészet kiszedted! Gyere, kicsim, gyere, gyere. Jól van, oké. Anya, már jobban vagy egy kicsit. Tessék, kicsikém. Anya.
Aj, Néfer, de jó, hogy itt vagy. Az a lány most már tényleg a sírba visz engem. Búcsúzz el tőlem, drága kislányom. Anya, anyukám, kérlek, ne mondj ilyeneket. Most már itt vagyok, és egy pár napig itt is maradok, hogy vigyázzak rád. Ne aggódj, rendben? Ó, kicsikém, tudom, hogy nagyon szeretsz engem. Kicsikém, ez neked is. Családod van, és férjed, aki azért mondjuk ki nem éppen a tisztesség, mint a példánya. De nyugodtan menj haza, tudok én vigyázni magamra. Nem, ugyan már. Az én gyönyörű anyukámról gondoskodom. Persze, hogy itt maradok veled, majd én vigyázok rád, és mindent elintézek. Ne aggódj, anyukám, itt vagyok, és itt is leszek. Nem kell aggódnod. Ezek szerint megint összevesztél Kurtulussal. Nem, anya. De igen, Nagyi, összevesztek. El is költöztünk otthonról. Mi történt? Mondd el! Semmi, anya, nem olyan nagy szám, tényleg. Kérlek, ne aggódj emiatt. Rajta kaptuk apát egy másik nővel. Csend legyen, elég ebből! Hé, tedd le azonnal azt a papucsot, te szégyentelen! Anya, most miért engem Én bántasz? mondtam neked, hogy az az ember egy lókötő. Mondtam, hogy meg fog téged csalni, ugye? Igen, anya. Erre te mit mondtál? Ugyan már, anya, egyszer megtette, de még egyszer nem fogja. Szeretem, és ő is szeret engem, szóval tényleg szeret, ugye? Tényleg szeret téged? Anya, igazad van, de ezúttal elválok tőle. Megígérem neked, hogy el fogok válni. Felejtsd el! Rám ugyan nem számíthatsz, ha elválsz tőle. Felejtsd el! Miféle ember vagy te, lányom? Soha nem nősz fel! Megszüllek, felnevellek, elküldelek, aztán megint itt vagy. Mi vagy te, valami bumeráng? Elég! Nem akarom, hogy itt maradj a nyakamon. Elég! Anya, most miért mondasz nekem ilyeneket? Úgy beszélsz, mint a direkt csináltam volna ezeket. De nem lehet, hogy Lalére vagy dühös valójában? Lale. Igen, most ő következik. Az őrületbe kerget az a lány. El sem hiszem. Terhes lett. De nem tudja, ki az apja. Hívd ide. Oké. Hívd ide. Jó van, már hívom is. Lale! Hívd csak ide. Szerinted most mit tegyek, Nergis? Azt sem tudom, hogy kitől van ez a gyerek. És most mit csinálsz? Megszülöd a babát? Ne hülyéskedj, Nergis, dehogy is. Magamról sem tudok gondoskodni, nemhogy egy babáról. Igazad van, ez nem könnyű. Ráadásul férjet sem szereznél könnyen. Nergis, kérlek, ne gyere te is ezzel a fér dologgal. Holnap reggel felkelek, megyek és elvetetem. Nehogy elvetesd, drágám, hiszen az bűn. Jaj, a babánál nincs is csodálatosabb dolog. Majd én vigyázok rá, hogyha megszületik. Jó? Nővérkém, ez nem olyan egyszerű. Ha gulság nem lenne, már ezerszer elváltál volna a férjedtől. Ha gyereked van, minden sokkal nehezebb. Előbb legyen egy tisztességes férjed, és aztán gyereked. Jaj, igazad van. Ha okosabb lennék, most nem lennék ebben a helyzetben. A sógorom megcsalt téged valakivel? Hogy a fene vinné el. Egy Zerin nevű gyantázós nőcskéhez jár. Rajta kaptam őket. Pont ő vele. Az a nő nem kancsal. Már helyre jött. Fejbevágtam a gyantamelegítővel, és azután helyre jött. Ezt nem hiszem el. Komolyan fejbevágtad a gyantamelegítővel? Igen. És tudjátok, hogyan álltam bostóval? Na, mondd el. Legyantáztam a bajuszát. Komolyan legyantáztad? Igen. Megmutattam nekik, hogyan kell gyantázni. De jó, hogy itt vagy. Kicsit kizökkentettél. Drágám. Engem is. Gyere te is. Én is jövök! Kicsikém. Tényleg, anya odalent vár. Nővérkém, figyelj, ha anya ezt nem hagyja abba, én akkor megmondom neki, hogy nem vagyok hajlandó itt maradni. Mondd neki, hogy öngyilkos leszel, az hatásos lesz. Jó ötlet. Bocsi. Most jöttem rá, hogy milyen jó, hogy 2 nővérem van. Na gyere, menjünk, indulásra. Nem már, ez is megnősül. Most törölhetem őt is a listámról. Milyen lista? Milyen nősülésről beszélsz? Készítettem egy listát a férfiakról, akikhez hozzámennék. Az összes gazdag, jóképű és van életcélja. Ügyes vagy, kicsi. Benne volt az első 5-ben.
Te vagy az egyetlen reményem, kincsem, ne vegyél példát a nővérkéidről. Főleg erről itt ne. Anya. Testvérkém, egy dologra nagyon kíváncsi lennék. Mégis hogy keverted össze az orvost azzal a másik fickóval? Nem kérdezted meg, mi a neve, a munkája, vagy ilyesmi? Mind a kettejüket Onurnak hívták. Mikor a recepciósnak bemondtam a nevét, odaültetett le. Szóval Onur a neve. Még magára is tetováltatta a nevét. Milyen tetoválás? Indiai henna. Csak henna. Majd adok én neked hennát. Kérlek, anya, megígérted. Jól van. Akkor folytasd. Na és mondd csak mégis, miről beszélgettetek? Igazából nem is beszélgettünk. Ezek szerint a lényegre tértetek. Anya, kérlek! Anya, kérlek, ne csináld ezt, hisz megígérted. Hallottad, mit mondott? Nem ettek, nem ittak, nem beszélgettek, hanem egyenesen mentek az ágyba. Anya, kérlek, megígérted. Anya, ha nem hagyod abba, esküszöm, hogy megölöm magam. Jó, inkább nézem a tévét. Jó van. És mondd csak, drágám, mi történt utána? Szerintem nem tetszettem neki. Még szerencse. Ha tetszettél volna, rögtön 4-esikre így lennének. Anya... Őt is az anyja kényszerítette, ahogy engem is. Kényszerítették? Ezt nem tudom elképzelni. Akkor talán valaki más valakivel kellett találkoznia. Hát még az is lehet. Még a munkáját sem tudjuk a pasinak, ugye? Szerinted milyen pozícióban lehet? Milyen volt a cipője? Honnan tudjam, hogy milyen cipője volt? Nergis, nem a cipőjét nézegettem. Pedig az első dolog, amit meg kell nézned, az a cipő. Aztán pedig az órája. Ez az, drágám, világosítsd fel, kérlek, ezt a két teszetoszát. Na és mi a helyzet az autójával? Fogalmam sincs. Én nem értek az autómárkákhoz, de biztosan valami drága autó volt. Ez jól hangzik. Ez már pluszpont. Ki beszél? Inkább nézd magadra. Milyen házasságban élsz, ha? Hogy kérték meg a kezedet? Még mindig nyögjük miattad a tartozásokat. Amint megláttam azt a kurtulust, tudtam, hogy nem egy tehetős ember. Soha nem szerettem őt, Isten rá a tanút. Komolyan, anya? Inkább nézem a tévét. Figyelj, drágám, ha látnád valahol azt a férfit, akkor felismernéd, ugye? Milyen volt? Jóképű, magas, alacsony? Persze, hogy felismerném. Még szerencse. Tegyél alá valamit. Ki ne önts nekem. Mert aztán takaríthatom. Én is szoktam takarítani. 346.467 Onur nevű férfi van Törökországban. Komolyan mondom, megőrülök. Egész éjszaka együtt vagy azzal a fickóval, és még a telefonszámát sem kéred el. Anya, már legalább 100-szor elmondtam, semmire sem emlékszem, az egész este kiesett. Most már értitek? Bedrogozott téged. Bele sem merek gondolni. Lehet, hogy egy őrült volt. Vagy egy nőcsábász. Még az is lehet, hogy fel akart téged darabolni. Hála Istennek, hogy sikerült megmenekülnöd. Anya, nem olyan férfinak tűnt. Akkor meg milyennek tűnt? Mondd el! Előzékeny volt? Kedves? Mondj már valamit. Itt soha nem fogjuk megtalálni őt. Anya, nyugalom. Ennek semmi értelme. Nyugalom. Most meg mit nézel ennyire? Lale? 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 Látod, anya, az őrületbe kergeted őt. Nézd rá szegényre. Ő az! Onur! Ez Onur Sarihan? Te Onur Sarihantól vagy terhes? Anya! Meg vagyunk mentve! Melyik az? Hadd lássam. Anya, ő a Sarihan Holding vezetője. Komolyan? Jó, de akkor ezek szerint ez egy gazdag pasas. Hogy gazdag-e? Benne vannak az első 100 leggazdagabb családban. Első 100? Megmentettél minket, Lale! Nergis, te nem látod, hogy el van jegyezve? Komolyan? Komolyan el van jegyezve?
És akkor kit érdekel? Hiszen a koronaherceg mégiscsak itt van velünk. Ő a gyönyörű ugicám. Figyelj, nem tarthatom meg egy jegyes férfi gyerekét, ennyire kétségbe esettek vagyunk. Pedig muszáj lesz. Muszáj lesz, mert már 3 hónapos terhes vagy. Már eldőlt. Megtartod. Jó Isten. Gyerekem lesz. Ezt el sem tudom hinni. Most mit tegyek? A szívem alatt hordom a gyermekedet, és azt sem tudom, hogy ki vagy. Hazudtál nekem. Azt mondtad, semmi sem történt köztünk. Pedig tudhattam volna. Kérlek, segíts rajtam, Istenem. Anya, mi van akkor, ha idejönnek a lánykéréshez? Nem kéne legalább a kanapét lecserélni? Már annyira elnyújt. Ezzel egyet kell értenem, anya. Legalább a húzatot cseréljük ki, hogyha lehet. Ezt nézd meg, anya. Csak a fürdőszobájuk nagyobb, mint ami egész nappal Ez él. egy fürdő? Nézd. Esetleg mondhatjuk, hogy a bútorai antikok. De nem. Tudom, ez rossz ötlet. Van még itthon 2 értékes karkötőm, azokat eladom. Jaj, anya. Annyira kíváncsi vagyok a szomszédok képére, amikor megtudják, hogy mekkora szerencsénk volt. Biztos apa is meg fog lepődni, amikor meghallja. A szemétláda. Anya. Mi van, ha vissza akar jönni? Még mit nem? Még csak az kéne. Ó, anya, hidd el, ez a sors keze. Lehet, hogy találnak neked egy özvegy nagybácsit, vagy valami gazdag rokont. Végül is ki tudja. Még az apja is jó lehet. A sors, azt nem kerülhetjük el. Ki tudja, hogy nekem milyen udvarlóm lesz. Annyira izgatott vagyok. Biztos, hogy elválok Kurtulustól, de még hagyom szenvedni egy kicsit. Most aztán futhat utánam. Kimegyek én. Mi történik? Ki lehet az? Ki az? A sógorom. Tessék, az emlegetett szamár. És tényleg eltűnt a bajsza szegénynek. Nem hazudtam, tényleg kitéptem. Beengedjem? Dehogy is, hadd álljon csak ott. Nem érdemli meg, hogy lásson engem. Elég volt. Majd én megyek, és elintézem. Úristen, nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lesz. Én is. Jó van, kicsikém, te maradj itt szépen, mindjárt jövünk. Na, ezt edd meg kincsem, oké? Na, jó van. Igen? Kit keresel? Anya? Na, menj! Nem merj még egyszer anyának hívni. Mit keresel itt, te szemétláda? Hatalmas félreértés történt, anya. Igen? És miféle félreértésről lenne szó? Nilüfer félreértette a helyzetet. Igen? Az a Zerin nevű gyantázónő az öletben ült. Mondd csak mégis, mit lehet ezen félreérteni? Ez elég kellemetlen, de van egy pár bennőtt szőrszálam. Főleg ott lenn. Tűnj el innen, te féreg! Azt akartam, hogy ingyen szedjék ki azokat a szőrszálakat. Nem akartam vagyonokat fizetni egy orvosnak, és Zerin egy igazi szakértő, ezért megkérdeztem, hogy vállal-e, és szerencsére elvállalt ingyen. Elvállalt ingyen? Várj csak egy kicsit. Hey. Még hogy ingyen! Esküszöm, hogy pont akkor húzta ki a szálat, amikor...
Anya! Tűnj el innen, gyerünk! Anya! Még egyszer meg ne lássalak itt, jó? Micsoda szégyen! Tűnj el innen! Hiszen eltörted a lábamat, hogy tudnék innen eltűnni? Stoppolj egy autót, hívj egy taxit, amit csak akarsz, Tűnés! Anya, akkor taxival mennék. Takarodj el innen! Taxival szeretnék menni. Nagyon szeretnék hívni magamnak egy taxit. Szóval, ha lehet, akkor taxival mennék. Tudnál adni 20 lírát? Csak 200-ason van, sajnos nincs semmi apróm. Mondd csak, mikor láttál te utoljára 200 lirát egyben? Nem adok. Nem adok. Nem adnék, de az unokám kedvéért megkapod. De csak is az unokám kedvéért. Ez az utolsó. Magasságos ég, kérlek, védd meg a családunkat az összes ilyen gazembertől. Egy kis teát még. Jól van. Akkor ma nem iszunk teát. Ezt biztosan nem taxira költöm. Még mit nem. Inkább veszek belőle alkoholt. Anya! Anya! Hadd puszíjam meg a kezeidet. Jól elvertem, ugye? Igen. Na ide figyelj. Ha még egyszer megbocsátasz neki, te is ugyanígy kikapsz, megértetted? Rendben, anya. Akár meg is ölhetsz engem. Ígéred? Igen, megígérem. Hát te tényleg bölcsebb lettél, kislányom. Hát persze, hogy bölcsebb lettem. Amióta megtudtam, hogy azoknak a szarihánoknak a rokonai leszünk, egyszerűen megvilágosodtam. Kicsim, jó reggelt! Jó reggelt! Gyere! Gyere, kicsim, jó reggelt! gyere, menjünk reggelizni. Gyere. Jól aludtál, Jó, hogy ezt a papucsot vetted fel, egy jó ideig most nem járhatsz magas sarkúban. Futni sem mehetsz el. Itt is vagyunk. Ülj le az asztalhoz, drágám, úgy gyere. Jól van. Nargis, tősd teát a nővérednek. Jaj, anyukám, milyen teát? Hiszen én narancslevet készítettem a nővéremnek. Készítettél? Köszönöm. Hogy a kisbabád jól táplált legyen, a kisunokám. Ó, az enyém kisunokat. Jól van. Edd meg a magokat, nagyon finomak. És egy kis tej. A gyümölcsöket se felejtsd el. Ezek a napok nagyon fontosak. Így van. Egyél egy kis sajtot is, hogy a baba ugyanolyan okos legyen, mint én. Ó, de drága vagy. Kis okoska. Nargis, megszerezted a címet? Szerintem ezt intézzük el minél hamarabb. Ezt most nem értem. Mire készülsz, anya? Jól értetted. Szeretném, ha elmennénk oda és beszélnénk velük. Anya, kérlek, egyedül is megoldom. Ne viccelj már! Egy találkozót sem tudsz leszervezni. Én is megyek. Anya, nagyon kérlek. Nézd! Már így is mérges vagyok rád. Arra az Onur nevű fickóra is ugyanúgy. Még szerencse, hogy itt van a kisbaba. Így legalább megmentetted magad. Figyelj, anyának igaza van, jobb, ha ő is támogat téged, miközben ott vagytok. Én csak be akarom biztosítani a kisunokám jövőjét. Ugye érted? Megtaláltam, átküldtem a címet a telefonodra. Jól van, kicsim. Amint megreggeliztünk, indulunk, és elintézzük ezt a dolgot. Anya, kérlek, ne csináld ezt velem. Kicsim, anyád nagyon jól tudja, mit csinál. Bízz benne. Egyetek, ne vesztegessük az időt. 2 lépcsőben tervezzük végrehajtani a projektünket, Onur úr. Az első felét február végén fejeznénk be, a másodikat pedig július végén. Késő. Legkésőbb a második felét is le kellene zárni március végéig. De ezt már mondtam önöknek. De Errol úr azt kérte, hogy csökkentsük a költségeket, és mi már mindent szerint terveztünk meg. Nem baj. Akkor majd újra terveznek mindent szerint. De hát, Onur úr, ez lehetetlen. Ezt mégis hogy érti? Ha kell, akkor 2 csoportot alkalmazunk. Így másfélszer magasabbak lennének a költségek, és rengeteget veszítenénk. De megígértük az embereknek. Szerintem az mindennél fontosabb. Nagyon kérem, tegyék meg, amit kérek. De Errol úr másképp tervezte a dolgokat. Ezt a tegnapi ülésen el is mondta. Ez az én projektem, és én hozom meg a végső döntést. Március végére legyen befejezve mindkét szakasz. Rendben, Onur úr. Akkor már ennyi. Viszlát.
Biztos jó címre jöttünk? Ezt el sem hiszem. Anya, biztos, induljunk már. Anya. Egy pillanat, jól van. Anya. Ez igen. Micsoda helyen dolgozik a jövendőbeli. Miféle jövendőbeliről beszélsz? Jól van, inkább maradj csendben. Na menjünk, drágám. Anya, egy feltétellel megyek be oda. Csak is én beszélhetek vele. Hát persze, kicsikém. Ha kell, persze közbeszólok, de tényleg csak akkor, ha szükséges. Na, gyere. Hol van megyek? Még akár a közelben is kibérelhetünk egy házat. Jaj, nem igaz? Miről beszélsz? Csodás lenne. Anya. Igen? Jó napot. Jó napot. Nos, én... Onur úrral szeretnénk beszélni. Onur úrral? Onur Sarihannal, az igazgatóval. Van időpontjuk? Kik maguk? Sajnos nincs. Van megint az időpont. Hát az nincs sajnos, de látni akarjuk, fontos dologgal kapcsolatban keressük. Ha nincs időpontjuk, sajnos nem De mehet. akkor is bemegyünk. Mondja meg, hogy Songül asszony keresi. Songül Yenilmez. Songül Yenilmez? Nem ismer engem, de beszélnem kell vele. Fontos ügyben keresem, melyik emeleten találom. Sajnos nem lehet. Mi? Mi az, hogy nem lehet? Anya, kérlek, ne Onur csinálj ekkora Sarihan. cirkuszt, elnézést kérek. Onur Sarihant akarom, Anya. nem megyek innen sehová, amíg nem beszéltem vele. Asszonyom, hagyd abba! Ne kiabálj velem. Elnézést kérek, hagyd már ezt abba. Drágám, megoldom. Anya. Onur Sarihan! Asszonyom, már majd én megoldom magamnak, rendben? Nem oldod, el az útból. Elnézést. Hol van? Anya! Csend legyen. Komolyan, nem hiszem el. kérlek. Onur Sarihan! Kérem, asszonyom. Anya, kérlek, Addig nem megyek el, hagyd még nem abba, beszéltem mit Onur művelsz? Sarihannal. Kérlek, hagyd abba! Onur Sarihan! Anya, fejezd Mi történik? Onur úr, a hölgyek önnel akarnak beszélni, nem hallgattak rám. Szóval te vagy az a híres Onur? Igen, én. Ki maga, asszonyom? Lale édesanyja vagyok. Lale. Üdvözöllek. Lálénak fontos mondani valója van számodra. Ugye, Lale? Beszélhetnénk esetleg? Hogyne. Menjünk az irodába. Az remek lesz. Anya! Kérlek, hadd beszéljek vele egyedül. Képes leszel rá? Igen. Rendben. Akkor indulj, kicsi. Igen? Mondd, hallgatlak. Mi az a nagyon fontos dolog? Semmit sem mondasz? Terhes vagyok. Terhes vagy? Igen. Biztos tettél vele valamit, nem emlékszem semmire. Biztos vagyok benne, hogy csináltál semmit. valamit. Mondd el! Biztos vagy benne, hogy az enyém? Persze, hogy biztos vagyok. Más nem is jöhet szóba. Azóta nem is voltam egy férfival sem. Jó van. Ha te mondod, elhiszem. Maga
Maga mit csinál itt? Hallgatózik? Hadd ne kelljen figyelmeztetnem újra. Kérem, vagy menjen be, vagy távozzon. Majd bemegyek, de még nem mehetek be, mert nem tudom, miről beszélnek. Hagyjon! Asszonyom, nagyon kérem, menjen innen! Hagyjon már! Hidd el, én is nagyon meglepődtem, és nem volt kellemes. Egyébként azt mondtad, nem történt köztünk semmi? Én sem emlékszem arra az éjszakára. Egyébként meg, te mondtad, hogy soha nem iszol alkoholt, ugye? Mindegy, már megtörtént. Ezen már feleslegesen emésztjük magunkat. Mivel én is felelős vagyok, kész vagyok bármire. Komolyan? Komolyan. Szóval szerezzünk egy orvost, aki megteszi, amit kell. Hogy érted? Hogy megteszi, amit kell? Amint tudunk, beszélünk egy orvossal. És elveteted a gyereket. Remélem eszedbe se jutott megtartani. Már 3 hónapos. Na és? Már túl késő lenne elvetetni. Túl késő? Szóval te kivártad, hogy már túl késő legyen. Nem értem. Ezen nincs mit nem érteni, csak őszintén is egyenesen beszélek. Te azt hiszed, ostoba vagyok, ha? Hogy nem tűnt fel idáig, hogy terhes vagy? Nézd, igazából fel sem merült bennem az, hogy terhes lehetek. Fel sem merült? Na persze, látom már, jól átgondoltad te ezt az egészet. Persze. Mégis mi a célod? Megpróbálsz pénzt kicsikarni belőlem? Te meg mi a francról beszélsz? Jaj, anya! Miről beszélsz? Milyen pénzről beszélsz? Kérlek, ne szólj bele. Először megrontod a lányomat, teherbe ejted, aztán pedig sértegetni mered? Már elnézést, de a lánya már felnőtt. Kérem, nyugodjon meg. Mégis hogy ronthattam volna meg? Onur biztosan meglepődik majd, ha meglát itt minket. Szerintem feleslegesen jöttünk. Onur nem fog velünk eljönni bútort nézni. Biztos, hogy nagyon elfoglalt. Egyébként meg igaza van. Teljesen egyetértek vele abban, hogy hülyeség így csordába járni, vásárolni. Szerintem meg nem az. Nem, igazából csak azért mondta ezeket a lányom, hogy ne fárasszom feleslegesen titeket. Az én drága menyem, szinte mindenre gondol. Hát persze. Drága. Nem fogadok el kifogást. El fogod venni a lányomat. Maga meg miről beszél? Elvenni? Már van mennyasszonyom. Nézze. Ha már ilyen helyzetbe hoztad, elveszed. Mi ez? Mégis mi történik? Iszmet asszony, igazából én sem tudom. Jobb, ha bemegy ön is. Bemegyek én is. Sem nem, drágám, ti addig pihenjetek egy kicsit. Rendben van, mi addig leülünk egy kicsit. Csak nyugodtan. Onur! Anya! Mi történik? Valami baj van, drágám? Nincs nagymama. Hadd csókolja meg a kezét. Mi nagyra tartjuk az idősebbeket és a hagyományokat. Már elnézést, de ki maga? Szongül vagyok. Lale édesanyja. És ön? Én pedig Onur édesanyja, Jöldis. Nagyon örvendek. Egyébként én vagyok az ön unokájának a nagymamája. Unoka? Igen. Vagyis az ön kislánya terhes az én unokámtól? Igen. Onur! Úristen, ezek szerint megélem a dédunokám születését. Köszönöm, Istenem! Köszönöm, Istenem! Nagyon köszönöm! Te jó ég, anya, te meg miről beszélsz? Komolyan rosszul vagyok. Ne is törődjön vele. Onur, ugye csak viccelnek? Mondd, hogy nem igaz. Mondd, hogy ez csak egy rossz vicc. Jaj, te jó Isten, mi lesz most velünk? Anya, kérlek, menjünk innen. De mindjárt megyünk, kicsim, várj egy percet.
A lányom 3 hónapos terhes. Mama, az a helyzet, hogy nem akarjuk, hogy az esküvő az utolsó hónapokban legyen, mert elég nagy családunk van nekünk is. Nem csodálkozom. Mi az, hogy nem csodálkozik? Mit akar ez jelenteni? Azt, hogy hagyományokról papol itt nekünk, de a lányát valószínűleg nem kényszerítették, hogy rámasszon a fiamra. Egyébként meg nem is értem, miért vártak 3 hónapot. Egyértelmű a szándékuk, pénzt akarnak. Yildiz. Most meg miről beszél? Mondja, minek hiszi a kislányomat? Asszonyom, higgyel, nem úgy értettem. De igen, pontosan így értettem. Pontosan így értettem, anya. Honnan tudjuk, hogy az a gyerek a fiamé? Rendben. Hajlandó vagyok belemenni akármibe, amivel bizonyíthatják, hogy a gyerek az övé. Ha szükség van erre. Csináltassunk DNS-tesztet. Mit? DNS-tesztet. DNS? Hogy lássuk, hogy kié a baba. Ja, rendben. Elfogadom. Nem tudom, hogy mi ez, de bármi jó, ami felfedi az igazságot. Rendben, akkor holnap reggel 8-kor találkozunk a kórházban. Persze csak akkor jöjjenek el, ha nem félnek attól, hogy kiderül az igazság. Én tisztában vagyok vele. Már bocsánat, de azzal nincs, hogy kinek hol a helye. Úgy beszél, mintha mi istállóban élnénk, asszonyom. Látom, már felbosszantott téged. Menjünk. Anya, miféle emberek ezek? Szerinted rokonságban állnak Onurral? Nem tudom, ezt én se értem. Remélem nem a rokonai, nem akarok ilyen emberekkel találkozni. Ugyan, ne hülyéskedj. Anya, elég. Ki nem mert mondani még egyszer? Honnan ismerős ez a lány? Honnan? Úristen, micsoda nap ez, emberek! Azt hittem, hogy szívrohamot kapok. Úristen, elfeledkeztem Sebnemről és Pelinszúról, azóta odakint várnak. De mégis mit csináltok? Mi csak bútort akartunk venni, csak meg akartunk lepni téged, de úgy tűnik, az igazi meglepetést azok okozták neked. Anya, ez nem vicces. Gyertek, hölgyeim. Szép napot, hölgyeim. Neked is. Szabad tudnom, hogy kik voltak azok, akik elmentek? Ők a sofőrünknek a rokonai szemetnek. Azért jöttek, mert munkát akartak kérni Onurtól. Na és akkor miért kiabáltak? Hát az anyja nem százas, egy icipicit elmebeteg. Mégis, hogy mernek idejönni ezek munkáért kuncsorogni? Túl elfoglalt vagy ahhoz, hogy ilyenekkel foglalkozz. Rabolják a drága idődet. Kicsim, ők igazából... Anya, már annyi időt elpazaroltunk itt, jobb lett volna, hogyha inkább nem is jövünk ide. Onur nagyon elfoglalt, ráadásul Fikret is hívott az imént, hogy vendégeink lesznek ma este. Drágáim, mit szólnátok hozzá, hogyha inkább valamikor máskor mennénk el bútort nézni? Jó, drágám, amikor csak szeretnél. Mikor érnél rá legközelebb? Mondjuk holnap reggel? Rendben legyen. Viszont előbb a kórház, aztán pedig jöhet a vásárlás. Úristen, nagymama, csak nem vagy beteg, miért kell kórházba menned? Ugye jól vagy? Persze, drágám, minden rendben. A mi családunkban a nők 100 évig is elélnek, szóval nem szabadulsz meg tőlem egy hamar. Ugyan már, ne mondj ilyeneket. Menjünk, drágám, majd találkozunk. Jól van, drágám. Minden jót, anya. Neked is, nagymama. Drágám. Szia, drágám. De jó, drágáim. Amíg nem kapjuk meg az eredményt, nem mondjuk el se Pelinszónak, se apádnak, senkinek, ha lehet. Rendben, drágám? Anyukám, ez te rád is ugyanúgy vonatkozik. Kérlek, ne kelljen feleslegesen aggódnunk, rendben? Rendben. Egy héttel később. Figyelj, anya, Mi az? figyelj, ma kellene elmenni a kórházba a teszteredményekért. Már megint kezdi. Anya, mi van, ha a kisbabának mégsem Szarihán az apja? Miről beszélsz? Megőrültél? Mégis mi a fele történt vele, drágám? Mindig kitalálsz valami hülyeséget. Istenem, miről beszélsz, nővérkém? Ki más lehetne az apja? Lale biztos nem hazudott nekünk, nem igaz? Jó, nem lehet tudni. Mindenre fel kell készülnünk.
Vagyis, amikor megnyered a lottót, akkor is többször átnézed a számokat. Én még mindig nem hiszem el. Tényleg ennyire szerencsések lennénk? Olyan szerencsétlenek voltunk idáig. És most hirtelen minden megváltozik? Olyan, mint egy vicc. Szerintetek ez normális? Gratulálok. Most sikerült ismét felbosszantanod. Gratulálok. Szép volt, drágám. Engem is felbosszantottál. Most akkor hiába mondtam fel a munkahelyemen. Mi? Mit csináltál? Igen, anya, felmondtam. Nem vagyok hajlandó ennyi pénzért dolgozni, hogyha Szarihán a sógorunk lesz. Az Isten szerelmére mit tettél? Megőrültél? Csak egy házunk van, és még 3 kölcsönt vissza kell fizetni. Igaz, legalább az esküvőig várhattam volna. Most összetörted az álmaimat, nővérkém. Pedig úgy beleéltem magam. Ja, inkább ne álmodozz ennyit, ébredj fel, nehogy a végén pofárra esít nekem. Talán tényleg nem lesz ennek jó vége. Gratulálok! Most megyek is. Beszélek ezzel a lánnyal. De hát mit mondtam? Meglátjuk. Na. Hercegnőm, jól aludtál ma este? Nézd, hoztam neked egy kis finom reggelit, kicsikém. Ó, nem kellett volna, anya. Én magam készítettem. Jó étvágyat, kicsim. Ja, itt maradok veled, amíg reggelizel. Na, az ott nagyon finom. Ugye? Nagyon éhes vagyok. Kérdezhetek valamit? Van valami, amit korábban nem mondtál el nekem? Valami nagyon fontos dolgot. Csak mert féltél attól, hogy hevesen fogok reagálni, ha? Nem, anya, miért kérdezed? Azért, mert ma kapjuk meg az eredményt. Biztos vagy magadban, ugye? Igen, anya, biztos. Talán csak azért mondtad, hogy Onur Szarihán az abban, mert nagyon jó családból való, csak azért, hogy kevésbé legyek mérges rád, és egyébként jól gondoltad. Hogyha egy szegény ember lett volna, akkor most lehet, hogy mérgesebb lennék. Nem, anya, ilyesmi eszedbe se jusson. Én kicsikém. Aj, de jó kislány az én kislányom, nagy én. Jól van. Edd már meg, aztán indulhatunk is. Jó reggelt, kicsim. Jó reggelt, anya. Még csak le se jöttél reggelizni. Nem igazán van étvágyam. Aj, drágám, ideges vagy, ugye? Igen, anya. Én sem tudtam éjszaka aludni. Jó, hogy nem mondtuk el apádnak, de attól még nagyon rossz volt, hogy nem tudtam vele megbeszélni a dolgokat. Egyébként ma végre minden tisztázódik, én szinte biztos vagyok abban, hogy az a gyerek nem a tiéd. Csak pénzt akarnak kicsikarni a családunkból, hiszen láttad az anyját. Nagyon remélem, hogy igazad lesz. Én is. Induljunk. Tudjuk meg a teszt eredményét. Én kész vagyok. Ja, egyébként nagyanyád is jön velünk. Úgy tűnik, nem bízik bennünk.